ešte raz začneme, prepáčte za technickú chybu. V mene Ostrihomskej slovenskej národnostnej samosprávy srdečne vás vítame. Még egyszer elnézést kérünk itt a technikai manőr miatt. Az Esztergomi Szlovák Nemzetiségi Önkormányzat nevében szeretettel köszöntjünk Önöket. Dovolte mi, aby som vám zvlášť privítala našich pozvaných hostí. Engedjék meg, hogy külön köszöntsem meghívott vendégeinket. Alžbetu Hollerovú Račkovú, predsedníčku celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku. Hollerné Racskó Erzsébet asszonyt, az Országos Szlovák Önkormányzat elnökét. Romanek Etelka asszonyt, a Komárom-Esztergom vármegyei önkormányzat alelnökét. Etelku Romanekovú, predsedníčku Komárno-Ostrihomskej župy samosprávy. Ruženku Egetovú Baránekovú, predsedníčku Zväzu Slovákov v Maďarsku. Dr. Egyetné Baránek Ruzsenka asszonyt, a Magyarországi Szlovákok Szövetségének elnökét. Štefana Kraslána, odborného referenta pre národnostné školstvo Ministerstva vnútra. Kraszlán István urat, a Belügyminisztérium köznevelésért felelős államtitkárságnak nemzetiségi szakreferensét. Dr. Alberti Péter urat, Esztergom megyei jogú város alpolgármesterét. Dr. Petra Albertino, Vitesztárosztó Mestra Ostrihom. Ek András urat, Esztergom megyei jogú város képviselőjét. Andrása Ekka, Poslanca Mesta Ostrihom. Horváth T. Márta asszony, a Kunságszeg ZRT vezető képviselőjét. Mártu T. Horvátu, zástupkyňu predsedu spolku Kunságszeg. Martu Pakučekovú Glukovú, členku štátnej národnostnej rady vedľa Ministerstva vnútra, poslankyňu celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku. Pakučekné Márta asszonyt, a Belügyminisztérium mellett működő Országos Nemzetiségi Tanács szlovák nemzetiségi referensét, az Országos Szlovák Önkormányzat képviselőjét. Kismani László Esperes urat, a Béke és Igazság Kézisztentléleki Modell Alapítvány kuratóriumának elnökét. Dékánál László Kismani, predsedu Kuratóriu Hutjanskej modelovej nadácie Mier a Pravda. Imricha Fula, konateľa spoločnosti Slovákum. Fulmin Raulat, a Szlovákum ügyvezető igazgatója. Annu Sejfertovú, riaditeľku strediska Pilišských Slovákov. Sejfert Annát, a Pilisi Szlovákok központjának igazgatója. Martu Demínovú, predsedníčku Združenia Pilišských Slovákov. Demén Márta asszonyt, a Pilisi Szlovákok Egyesületének elnökét. Karolu Klausovú, editorku magazínu Slovákov v Maďarsku Domoviny, poslankyňu celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku. Klaus Karolát, a Domovina Magyarországi Szlovákok magazinjának szerkesztőjét, az Országos Szlovák Önkormányzat képviselőjét. Moniku Sabovú, poslankyňu celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku, tajomníčku Zväzu Slovákov v Maďarsku. Szabó Monikát, az Országos Szlovák Önkormányzat képviselőjét, a Magyarországi Szlovákok Szövetségének titkárát. Doktora Ferdinanda Egyeda, poslanca celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku. Dr. Egyed Ferdinánd urat, az Országos Szlovák Önkormányzat képviselőjét. A nie v poslednom rade vítame starostov a predsedov slovenských samospráv. És nem utolsó sorban köszöntjük a régió polgármestereit és szlovák nemzetiségi önkormányzatai elnökeit. Zečovánky, starostu Jozefa Bledešiho, predsedničku Moniku Sabovú. Z Dorogu starostu doktora Pála Titmana, predsedničku Irenu Jurášekovú Kováčovú. Z Kestúca, starostu Kristínu Farkašovú, predsedničku Agnešu Kochňákovú. Z Piliskej Čaby, starostu Andráša Farkaša, predsedničku Rozáliu Valovičovú Hamerskivú. Prepáčte. Čílu, starostu Bernadátku Rokojovú Kostkovú, predsedničku Máriu Voderackú.
Za Sanková starostku Evu Čičmancejovú, predsedničku Margitu Kollárovú. S Mlínkou starostu Martona Pellera a predsedničku Martu Demienovú. Zo Szentváclava starostu Attillovú Tóta, predsedničku Juditu Dombajovú. Z Šárišáku starosta Károja Kollára a predsedničku Katarínu Kisgyörgyovú. Zo Szentendreja starostu Zsolta Fülopa, predsedu Gábora Vaňáka. Vážení prítomní, veľmi sme sa tešili na tento deň. Bolo pre nás v Lani naozaj veľkým prekvapením, že naše mesto môže organizovať ples pilišských Slovákov. Už v prvej chvíli sme vedeli, že chceme nájsť také miesto tu v Ostrihome, kde môžeme spolu oslavovať v jednom priestore. Na kľúčenke, čo sme vám odovzdali, z jednej strany je náš kostol viditeľný a na druhej strane je patrón cestovateľov Svätý Krištof, preto, aby vás na ceste domov, a nie len dnes, sprevádzala jeho ochranná pomoc. Milí hostia, vítajte a cíťte sa tu dobre u nás a s nami vo Spolok. Nazbierajte a odneste si kytičku krásnych spomienok. Kedves vendégeink, nagy izgalommal vártuk ezt a mai napot. Számunkra is nagy meglepetés volt tavaly, hogy az idei bálha ezigazdái lehetünk. Az első pillanattól biztosak voltunk benne, hogy szeretnénk egy olyan helyet találni, ahol közösen együtt ünnepelhetünk itt Esztergomban, és egy olyan helyet, amely lehetővé teszi, hogy mindannyian egy térben ünnepeljünk. A kulcstartón, melyet emlékbe kaptak, annak egyik oldalán Pilis-Szentléleki templom látható, a másik oldalán pedig Szent Kristóf, az utazók védőszentje, hogy a hazaúton, és nem csak ma, kísérje önöket védelmező segítsége. Kérjük, érezzük magukat itt nálunk nagyon jól, és térjenek majd haza sok-sok szép élménnyel és emlékkel. Esztergom a megyei jogú város képviseletében felkérem dr. Alberti Péter alpolgármester urat, hogy köszöntse a jelenlévőket. Tisztelt elnökasszonyok, alelnökasszony, Esperes úr, tisztelt főtanácsadó úr, tisztelt képviselő urak, tisztelt hölgyeim és uraim! Hallottuk, száll a madár ágról ágra a pilisi szép határon. A pilisi himnuszt mind magunkénak érezhetjük, akik abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy itt élhetünk. Természeti kincseink mellett gazdag, épített és kulturális örökséggel is rendelkezünk. Az egyik legnagyobb lélekszámú magyarországi szlovák közösség otthona is ez a térség. Több évszázada élünk itt együtt. Ez idő alatt a szlovák közösség tagjai úgy váltak a magyarság szerves részévé, hogy sikeresen megőrizték nemzetiségi identitásukat is. Erős a kapcsolat közöttünk, de még erősebb a kapcsolat a térség szlovák közösségei között. A nemzetiségi önkormányzatok és a civil szervezetek egyaránt kiveszik részüket abban, hogy a Pilis területén élő szlovákok folyamatosan kapcsolatban legyenek egymással, hagyományaik ne vesszenek el. Őrzik, gondozzák és ápolják kultúrájukat. Ennek egyik szép példája a hagyományos farsangi bál, mely több mint 2 évtizede szervezi össze évről évre a térség szlovák nemzetiségi közösségeit. A hagyományok ápolása közös kulturális örökségünket, értékeinket gazdagítja. Megtisztelő, hogy az idei bálnak Magyarország első városa, Esztergom adhat otthont. Köszönöm a meghívást, és köszönöm a szervezőknek, hogy emlékezetessé teszik a mai estét mindannyiunk számára. Hernádi Ádám polgármester úr üdvözletét tolmácsolva kívánok Önöknek jó szórakozást a mai estén. Köszönöm szépen!
Prosím predsedníčku celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku Alžbetu Wollerovú Račkovú o príhovor. Pilišania, veľmi sa teším, že na prvom tohtoročnom veľkom podujatí som práve tu medzi vami. Tisztelt Pilisi barátaim, örülök, hogy az első idei nagyobb rendezvényen önök között lehetek. Ani sme si nevšimli a prešiel vlastne jeden celý volebný cyklus, ktorý bol výrazne poznačený pandémiou koronavírusu, ktorý nás naučil aspoň jednému niečomu. Észre se vettük és eltelt egy választási ciklus, amelyet nagy mértékben befolyásolta a koronavírus világjárvány, amely sok negatív tapasztalat mellett egy dologra egész biztos megtanított bennünket. Musíme sa tešiť z každej príležitosti, keď sme spolu, keď sa môžeme stretávať a keď sa môžeme tešiť týmto stretnutiam a týmto príležitostiam. Minden olyan alkalomnak örülni kell, amikor együtt lehetünk, amikor találkozhatunk, és amikor örülhetünk az együtt töltött időnek. Myslím si, že aj tento dnešný večer bude o tom, a veľmi sa teším aj tomu, že v 30. roku systému národnostných samospráv sme v takej lokalite, kde už tento cyklus, ktorý máme za sebou, má za sebou jeden veľmi mladý poslanecký zbor slovenskej samosprávy. És talán szimbolikus is, és örülhetünk annak, hogy a Nemzetiségi Önkormányzati Rendszer 30. évében, hiszen decemberben lesz 30 éve, hogy első ízben rendeztek nemzetiségi önkormányzati választásokat Magyarországon, egy olyan település a vendéglátónk, ahol a Szlovák Nemzetiségi Önkormányzat képviselőtestülete, egy fiatal csapat, akik az elmúlt 4 évben, hiszen még nem telt el az 5 év, azt gondolom, hogy megtalálták a helyüket, és megtalálták az utat a helyi közösséghez. Myslím si, že je veľmi dôležité, že získali skúsenosti v tomto uplynulom období, že sa stali organickou súčasťou života Hute a že dokonca realizovali aj jedno veľké celoštátne podujatie, a to stretnutie ekumenických cirkevných zborov na konci obdobia pandémie koronavírusu. Gratulálok nekik, és örülök annak, hogy az elmúlt időszakban szerves részévé váltak a programjaik, és ők maguk is, úgy gondolom, Pilis Szentlélek életének sok örömet, sok alkalmat hoztak a Szentlélekiek életébe, sőt, az ökumenikus kórus találkozó egy országos rendezvény megszervezésére, illetve abban való közreműködésre is vállalkoztak a koronavírust követően. Takže ja by som len chcela vyjadriť nádej, že tento fakt, že sme tu teraz takto spolu a že sa budeme tešiť zo spoločne strávených chvíľ, je zároveň aj dobrým signálom a dobrým začiatkom pre rozbehnutie tohto roka, keď opäť budeme voliť národnostné samosprávy. Azt szeretném hinni, hogy ez a mai együtt töltött idő, ez egy nagyon jó kezdete lesz annak az évnek, amikor ismét nemzetiségi önkormányzatokat fogunk választani a településeinken, és bízom benne, hogy ezek a választások mindenütt úgy fognak lezajlani, hogy a helyi szlovák közösség méltó képviselői lesznek a megválasztott képviselők. Ja nám k tomu všetkému prajem úspešný, pekný a hlavne zdravý rok a na dnešný večer príjemnú zábavu. Én mindenhez kívánok mindannyiunknak sok erőt, örömet, de főleg egészséget, és ma estére pedig nagyon kellemes szórakozást. Ďakujem za pozvanie, ďakujem, že môžem tu byť s vami. Köszönöm a meghívást, és köszönöm, hogy itt lehetek veletek. Fogadják szeretettel a 2023-ban újjá alakult Pilis Szentléleki asszonykórus műsorát. Az első fellépésünket szeretnénk felajánlani a Pilis Szentléleki pávakör tiszteletére,
és az a nagy öröm ér bennünket, hogy a régi Pávakör tagjai jelen vannak, és itt szorítanak nekünk az első fellépésünkön. Köszöntöm Önöket mind a magam nevében, mind pedig a Kunságszesz ZRT vezérigazgatója, Nagy László úr nevében. Külön köszöntöm a meghívott vendégeket. Nagyon örülünk annak, hogy a Kunságszesz ZRT lehet ennek a mai eseménynek a fő támogatója, és nagyon örülünk annak, hogy Önökkel megismertethettük a Kunságszesz ZRT prémium termékeit, a Mátyás keserű likőröket. A Mátyás keserű likőr alapízét elsősorban a reneszánszkori fűszerek adják, és ez került egy kicsit megbolondításra aszalt szilva, aszalt megy, arabika kávé eszenciával. Bízom benne, hogy megkóstolták a termékeinket, és elnyerte tetszésüket. Az est hátralévő részében nagyon jó szórakozást kívánok Önöknek, és egy fergeteges hangulattal zárják ezt a mai estét. Köszönöm szépen! Pilisiek, kedves vendégek!
V mene Združenia pilských Slovákov vás srdečne vítam na tohtoročnom regionálnom slovenskom fasságovom bále pilských Slovákok. A Pilisi Szlovákok Egyesülete nevében szeretettel köszöntök mindenkit idei regionális pilisi farsangi bálunkon. Je dobrý pocit pozerať, ako sme tu zišli v takomto hojnom počte. A je zvlášť pre mňa dobrý pocit, že už vyrastá alebo aj vyrasla jedna generácia, ktorá taktiež pokračuje v našich tradíciách a je taká šikovná, že vie zorganizovať takéto krásne podujatie. Takže ja by som využila možnosť, aby som poďakovala hlavnej organizátorke za to, že nám organizovala tento tohtoročný ples, ktorý si myslím, ako vidím, je na takej úrovni, ako sme si na to zvykli. Nagy öröm számomra, hogy ilyen sokan összegyűltünk ezen a bálon, és még nagyobb öröm, hogy felnövőben van, vagy talán már fel is nőtt egy ifjabb generáció, aki folytatja tradíciónkat, folytatja hagyományainkat, és itt szeretném megragadni az alkalmat, hogy megköszönjem Papucsek Mártának, a Esztergomi Szlovák Önkormányzat elnökének, hogy megszervezte ezt a szép eseményt, amely azt gondolom, hogy igen színvonalas eseménynek mutatkozik. Dúfam, že sa tu budete veľmi dobre cítiť, že budete veľa tancovať a spievať a že máte radi slovenské pesničky. Každého pozývam k nám aj do Mlínkov, kde viac menej pravidelne organizujeme nostalgický klub, kde celý večer spievame slovenské pesničky. Remélem, hogy nagyon jól fognak itt szórakozni, sokat fognak itt táncolni, énekelni, és aki szereti a szlovák énekeket, szeretettel hívok mindenkit. Pilis-Szentkereszten többé-kevésbé rendszeresen rendezünk nosztalgia klubot, ahova szeretettel várunk mindenkit, hogy egész estét a szlovák dalokkal töltsük. És még egy informácia, jeszcze jedna informacja, čo sa týka činnosti Združenia pilských Slovákov. Nasledujú takéto väčšie podujatie. Výstup na Pilis bude v tomto roku 18. mája, na ktoré taktiež každého srdečne pozývame. És még egy kis információ a Pilisi Szlovákok Egyesületének tevékenységével kapcsolatban. A legközelebbi ilyen nagyobb rendezvényünk, a Pilis túra idén május 18-án kerül megrendezésre, amire mindenkit szeretettel várunk. A teraz nebudem už viac hovoriť. Spievajte, tancujte, zabávajte sa a otváram ples, regionálny ples Pilských Slovákov v roku 2024. És ezennel megnyitnám a 2024-es Pilisi Szlovákok farsangi bálját. Star
Príde Slovájko,